Mindig érdekessé válik akkor egy év, amikor választások vannak, és ezt sem lehet megkerülni, hiszen ilyenkor az emberek sokkal dinamikusabban gondolnak bizonyos dolgokra, és egyértelművé válik az, hogy sok olyan probléma jön ilyenkor felszínre, amit együtt közösen kell megoldanunk. Erősségeire épít Győr a korábbiakhoz hasonlóan 2019-ben is. Erről a polgármester beszélt a Kamara évköszöntő rendezvényén. Borkai Zsolt kiemelte, a gépjárműipar továbbra is húzóerő a megyeszékhelyen, az önkormányzat pedig igyekszik olyan környezetet biztosítani a cégeknek és vállalkozásoknak, hogy megérje nekik Győrben letelepedni. Számunkra mindig az volt a fontos, hogy olyan gazdasági környezetet alakítsunk ki, ami révén vonzóvá tudjuk tenni ezt a várost. És ha ezeket a pontokat megtaláljuk, akkor biztos vagyok benne, hogy az egyik vállalkozás generálni tudja a másikat, és az itt lévő vállalkozások pedig olyan lehetőséget tudnak jutni, ami a fejlődést, a növekedést tudja számukra maximálisan biztosítani. A polgármester kiemelte azt is, a város próbál több lábon állni, így a gazdaság mellett a turizmus, a sport és a kultúra is kiemelt figyelmet kap ebben az évben. Borkai Zsolt hangsúlyozta, idén is legalább 20 milliárdot költenek majd különböző fejlesztésekre. Akkor, mikor egy cég ide akar jönni ebbe a városba, én azt tapasztaltam, hogy sok mindent vizsgálnak. Igen, elsősorban az, hogy milyen kvalitású munkaerő van a városban, de az egyik nagyon fontos szegmense egyértelműen a kulturális lehetőségek is. Mint ismeretes, a tavalyi évben pályáztunk Európa Kulturális Fővárosi címért. Sajnos, mondhatnám, azt nem mi nyertük, de nem sajnos, azért, mert azt láthattam és tapasztalhattuk együtt közösen, hogy hihetetlenül ismét össze tudott fogni a város, és együtt közösen egy olyan programot sikerült kialakítani, amit egyébként mindenképpen szeretnénk megvalósítani, hiszen ne felejtsük el, hogy 2021-ben Győr városa 750 éves lesz, és erre a 750 éves jubileumra szeretnénk a kultúrát még jobban előtérbe tenni. Borkai Zsolt az együttműködés fontosságáról is beszélt a rendezvényen. A polgármester szerint a vállalkozásokkal, a kamarával, az állammal, az egyetemmel, valamint az itt élőkkel közösen nagy dolgokra képes a város. Közös akarattal pedig, ahogy a városvezető fogalmazott, 2019-ben is tovább fejlődhet Győr.